egy hihetetlen esetre hívtad fel a figyelmemet. Most elhoztad a levelet, amit te kaptál. Én azért nem olvasom fel, mert tele van terminus technikusokkal, és végül is egy zárójelentésről szól. Én azt kérem, hogy te mondd el ennek az elmaradt májtranszplantációnak a történetét. Hát ez egy fiatal hölgynek a története, tulajdonképpen, aki mint gyermekként kezdtem kezelni. Egy gyógyíthatatlan... Az mit jelent, hogy gyermekként? Hány évesen? 10 éves korban. Már azok is eredmények voltak, hogy nem romlott az állapota, vagy lelassult maga ez a folyamat, aminek a lényege, hogy magát támadja a májat. A májban ugye ezek által ilyen fibrotikus kötegek keletkeznek. Most a COVID... Ezt egyébként megtanultuk a COVID idején, hogy tüdőfibrózis és hegesedik a tüdő. Így van, tehát szerintem ez sokak számára már nem lesz idegen szó, ez a fibrózis, ez egy heg. Igen. Na most, ha ebből a hegből sok van a májban, egy zsugorodás, nem tud működni a máj, nincs más hátra, máj transzplantáció, magyarul átültetésre kerül a sor. Hát ez egy nagyon komoly beavatkozás. És őt kiírták transzplantációra? Így van. Viszont amióta elkezdte szedni a Kassai József italát. Mióta? 3 éve. Folyamatos javulást vettünk észre. A fibrózist vizsgálták a májba, van rá egy készülék, amit úgy hívják FibroScan, és ez kimutatja, hogy hány százalékos milyen a fibrózis a májban, mennyire életképes a máj. És hát ez egy nagyon friss, tegnapi eredmény, ami azt mondom, hogy tegnapi napra érdemes volt felébredni, mert az orvost ezek az eredmények éltetik. Tehát megkaptam ezt az ájról jelentést, ahol a FibroScan már nem tudott detektálni fibrotikus telmáltozást. Tehát nincs fibrózis a májában? Nincs fibrózis a májában. És akkor nem kell transzplantálni? Hát ebben az esetben már nem kell, ő már sportol, jól érzi magát, tehát amióta szedi, teljes életet él. Nagybánhegyesen vagyunk Tóth Lajosék kertjében, tehát a Tóth házaspárral beszélgetek. Önt már bemutattam, a felesége pedig Éva, és ugye Éva tulajdonképpen ön volt a beteg, mert hogy elég nagy baj volt a májával, úgy tudom. Igen. 2017-ben besárgultam meg, gyenge voltam nagyon, és májcirózist kaptam. Hogy volt a felesége, Lajos? Milyen állapotban volt Éva akkor, amikor megállapították a májcirózist? Nagyon rossz állapotban volt ő, úgyhogy amikor a kórházba bekerült, akkor a vizsgálatok eredménye alapján a orvosok mindenféleképp azt mondták, hogy hát itten nagyon nagy a baj. Hogyan fogadta, amikor kiderültek? Mert nyilván rosszul volt, de és gondolom, hogy le is fogyott, tehát, hogy nem egy ilyen deli hölgy volt, mint amilyen most. Lelkileg hogyan fogadta, amikor? Mert azért a májcirózis egy nagyon súlyos diagnózis. Ilyen beteg még nem voltam, és ezt mindent át kellett gondoljam a szervezetemmel, meg minden. Egy kis depresszióba estem, elkezdődtek a vizsgálatok, és 3 hét kórházi kezelés után ugyanúgy jöttem haza olyan eredményekkel, rossz eredményekkel is még. Tehát aztán nem javult az állapota? Nem javult, igen. Aztán hallottuk ezt a Karsai úrnak a gyógynövény étrendkiegészítőjét, és akkor elmentünk, ő fogadott, és akkor ő készített külön nekem a májamra. És akkor ezt elkezdte inni? Issza azóta is? Azóta iszom egyfolytában 2017 óta, és van kenőcs is, azzal a lábomat kezelem, és akkor... Hogy van most? Mert azt látom, hogy hát így jól érzem magam, bírok, van erőm. Nagyon örülök, hogy a gyerekeknek tudok segíteni a háttérben még. Na most akkor ön olyan kedves volt, hogy hozott leleteket magával. Nézzük már meg, hogy milyen volt az Éva eredménye. Akkor, amikor baj volt, és milyen most? Akkor, amikor baj volt, akkor volt 1711 volt neki a GGT-je, úgyhogy ez rettenetesen 1132 volt a GOT, akkor a 1267 a GPT-je.
ez rettenetes nagy volt. Hát itt már teljesen azt mondták nekünk, hogy hát ez már magyarán mondva meg van pecsételve az élete. Mert ugyanis nekünk, amikor én... Magyarul, hogy nincsen sok hátra? Nincsen sok hátra, másfél hónapot mondtak. Nekünk az volt az egy szerencsénk, amikor én hazahoztam a nejemet, akkor a szomszédom mondta, hogy látta önt a tévébe, a riportot a Karsai úrral. És én nekem ezt elmondta, és mondta, hogy hát próbáljam meg, és keressem fel. Én abban a pillanatban, én még aznap, amikor hazahoztam a feleségemet, mindjárt fel is kerestem, és akkor ő már adta én nékem mindjárt egy fél litert. És akkor azt elkezdtem. Igen. És a mostani eredményünk, amit tényleg azt lehet mondani, 27 a GOT, 20 egész a GPT-nk, és 49,3 a GGT-je. Tehát, hogy így zuhant lefelé. Igen. Hát tulajdonképpen ez azt lehet mondani, egy nagyon egészséges embernek a mája. Ez az eredmény. Abból a rossz 80%-ból, vagy azt mondta, hogy Évának a mája 20%-a volt működőképes. Hát az eredmények is mutatták. Az most akkor úgy tűnik, hogy visszajött, Éva? Hát remélem, mert a véreredmények mindig el szoktunk menni kontrollra, és a véreredmények jót mutatnak. Meg a közérzetem is érzem, hogy nagyon jó. Évike az nagyon rosszul volt, aztán minden este egy időben jött neki mindig a görcsei, este 7:30 felé, és mindig akkor megittuk ezt a kis lötyit, magyarán mondva, mert mink így hívtuk, természetesen, és akkor mindig ez elmúlt neki. És utána aztán így nyugodtan volt. Na most a másik, hogy nálunk az egész család fogyassza. Az mit jelent? Hát úgy, hogy a lányom, fiam, a vejem, a feleségem, én, az egész család. És ez a csülök pörkölte sztori, ez hogy volt? Hát azt a feleségem... Ezt én mondom már, bocsánat. Mondja, ki akarja, igen. Rendkívüli helyzet volt karácsony előtt, olyan 12-14-én fölhív Lajos, Józsikám, baj van. Én rögtön a fejembe, hát mi történt? Éva rosszul van. Én azt gondoltam, hogy baj van. Mondom, Lajoskám, mondja. Azt mondja, képzeld el, hogy Évike eszik pörköltet, de csülökpörköltet, és mondom, akkor mi a baj? Azt mondja, az, hogy már másodszor eszik. Már pedig előtte ő nem tudott ilyeneket enni. Nem, sem. Hát ő neki diétázni kellett volna, de hát még a diétát sem bírta, magyarán mondva megenni. Kijött belőle? Kijött belőle, és egyszerűen nem bírta megenni. És most már ilyen nincsen, hogy hát meg kell valamit válogatnunk, hogy mit teszünk. Akármit tehet, Éva? Akármit. Nincs görcs? Nincs görcse. Abszolút nincs. Nem görcsöl. Nincs olyan problémája. Pedig ezt nem mertük volna gondolni. Én nem mertem arra, hogy ez újra visszajön nekünk, ez az igazi életünk. Azt mondd meg nekem, Jóska bátyám, hogy miért nem mehetünk be oda, ahol effektíve a gyártás történik? Azért nem mehetünk oda, mert én ezt egy magyar találmánynak, mi találmányunknak szánom, és nem szeretném, ha a 12 lépésből akár 2-3 lépésre következtethetnének. Nem akarom, hogy lássák, hogy mi ezt hogy csináljuk. Világos. Mi az, amit a technológiádról, az általad felfedezett technológiáról el lehet mondani, anélkül, hogy szabadalmi titkokat árulnál el? Attól még sok mindent el lehet mondani. Attól még sok mindent el lehet mondani, mert ez a 12 lépéses eljárás, ez nem úgy van, hogy összeentünk 3-4 féle valamit, kotyvasztunk, kutyulunk valahol. Ez a 12 lépés, ez több mint 2 hétig tart. Itt nem lehet elkapkodni, itt megvan egy gyártási mennyiség, megvan egy alapanyag beszerzési lehetőség, mi mindenütt a legjobb minőségű anyagokat szerezzük meg a gyógynövényekből, akár külföldről, akár 2 millióba kerül egy mázsa, akár 5 millióba, mi csak azt vesszük meg, ami a legjobb. Láttuk a raktárotokat, hogyan tároljátok mindazt az alapanyagot, amiket most megvesztek? Ez abszolút kulcskérdés. Kulcskérdés, hogy végiglátogatom a termelőket. Megnézzük, hogy kitől veszük meg az anyagot. Megnézzük azt, hogy ennek nem lehet, hogy a zsizsik előjöjjön, mert megeszi a csírát. Rendkívül fontos az, hogy benne legyen mindenféle enzim, és egy év múlva, 2 év múlva is ugyanolyan minőségű legyen az a kender,
roskendermag, vagy a máriatövismag, vagy épp a vörösszőlő, vagy a kömény, vagy az asztagalusz, ami ennek megvettük. Ez viszont nekünk az kell, hogy 35 fokba is 16 fok legyen, és van egy ózonozási eljárásunk, amivel szintén megvettük. Hogy mit csinálsz, hogy a zsizsik ne jöjjön elő? De kétfélét. Hűtjük, hidegen nem jön elő, de rendszeresen leózonozzuk, amit teljesen, ha kiszellőztetünk, teljesen bio. Nem ártalmas az egészségre az ózonozás. Itt olyannak kell lenni, mint a patikába. És olyan pontosnak, hogy mi nekünk, mikor benne vannak azokban a bizonyos üvegekbe, ott mindig egy szinten van minden, ha 30 üveget nézünk, az annyira pontos. Összehasonlítottuk, aki csinál hasonló anyagot, nem ennyi gyógynövényből, de 10-15-20-szor, 30-szor kevesebb benne a hatóanyag. És ez csak az eljárás világszabadalomnak köszönhető. Kisrigó László püspök rövidesen elindul a Szent Gellért Fórum stadionjába, hiszen foci meccs lesz a szegediek meg a diósgyőriek között. Tulajdonképpen tök fölösleges megkérdeznem, hogy kinek szurkol. Valóban, hiszen Szegeden vagyunk, egyrészt, másrészt pedig a csapata, egyházmegye csapata. Mennyire büszke a fiúkra, már most a foci csapatra gondolok? Szerények vagyunk, igen. Ők is szerényen büszkék arra a teljesítményre, amit remélem ma is el fognak érni. Ön egyébként mióta ismeri Karsai Józsefet? Hát lassan 15-16 éve, amikor ide kerültem Szegedre, Batonya az egyházmegyéhez tartozik, akkor ő polgármester volt, többször jártam ott bérmáláskor, egyéb alkalmakkor, több közös akciónk is volt, ott átvettünk egy köznevelési intézményt is, óvodát, általános iskolát az egyházmegye fenntartásába, ennek kapcsán is sokszor találkoznunk, és azóta ismerem. És ugye tud arról, hogy van egy itala. Először 2 kedve fogadtam az ezzel kapcsolatos híreket, de valóban itt a klinikán az orvosok is mind azt mondják, hogy valóban hatékony és érdemes élni vele. Na most érdemes élni vele. Ön él vele? Ez nem egy nagy elkötelezettség, naponta 1-2 centilitert fogyasztok. Igen. És azt nem tudom, hogy a focisták azok valamilyen módon igénybe veszik-e, akár a krémet, akár az italt. Ezen a szinten már MB2-ből a gyúrás az fontos dolog, és a gyúráshoz használják a Bozsi bátyánk termékeit. De leginkább a regenerálódást gyorsítja, véleményük szerint, és hát nyilván közérzet, sok más szempont az, ami miatt szeretik. Hát akkor sok sikert a mai mérkőzéshez. Köszönjük, köszönöm szépen. Nagyon nagy szeretettel, tisztelettel gratulálok a csapatnak. Gratulálok, hogy az elmúlt időszakban te lettél a Szeged legjobb játékosa. Nekem van egy felajánlásom. A Szeged-Csanádi Grosics Akadémia minden egyes mérkőzése után a legjobban játszó focistának, Karsai József ajándékba ad egy üveg étrendkiegészítőt és egy doboz krémet, meg egy borítékot is, ami persze nem üres. Ott jártunkkor Haruna James csatár került sorra. És ezzel sűrűn kell tenni, hogy az izületek, 78 éves vagyok, és semmi nem mozog, semmi nem recseg. Én is focista voltam, MB3-as, és szeretettel, tisztelettel gratulálok. Köszönöm szépen. Megölellek, örülök neki, és nagyon gratulálok egy Diósgyőr elleni győzelemhez. Még egyszer, tessék. Köszönöm. És még egyszer nagyon köszönöm. Mi fogom használni egy krémet, még a italt, lehet a jobb, biztos lesz a jobb eredmény, lehet, és a MB1-es lesz a csapat. Ez a szép stadion kötelez benneteket, és örülök neki, hogy megjöttél, mert még amikor itt voltam, nem voltál, akkor én nem értem rá, tehát én bízom benne, hogy a lelkesedésetek és a játéktudásotok ettől bízom benne, hogy legalább egy 15-20%-kal jobb lesz. Csak fogyasztani kell. Láttam szinte majdnem minden percét a meccsnek, tehát én örülök neki, hogy ilyen szinte, hogy harmadik győzelmet, ha jól tudom, aratjátok egymás után, mert vidéken is győztetek, itthon is. Most negyedik. Most negyedik, akkor hármat mondok, bocsánat. Még a számolom, hogy a kupa is 5. Ja, igen, hát a kupa is benne van, úgyhogy mi azért találkozunk, hát bízom benne, hogy ha nejem engedő, hogy eljöjjek meccsre, vagy eljön velem. Mert... Pacsirta Istvánt 2 esztendeje diagnosztizálták, és ugye akkor derült ki, hogy tüdőrákja van. Igen. És ahogy elmondta, hiszen beszélgettünk előtte, mielőtt elkezdett forogni a felvétel,
Ön körülbelül 3 hónap múlva, vagy a 4. hónapban kapott kemoterápiát? Igen, iszonyú lelki traumaért. Nagyon-nagyon kellett a baráti társaság, a gyerekeim, hogy ezek tartsák bennem a lelket, és biztossanak, hogy ne adjam fel. Tartottak annyira keménynek és elszántnak, hogy én ezt meg tudom lépni, meg is tettem, és nem adtam fel. Harcoltam, elkezdtem kemoterápiát. Ugye fejbe dől el minden, nagyon-nagyon fontos, meg a háttér. Köszönhetem a feleségemnek, meg a barátoknak. Milyen eredményei vannak most? Ugye mesélte, vagy hát mondta, hogy tüdődaganat és koponya-áttét. A koponya-áttétből hány darab volt? Először 19-ben diagnosztizáltak egyet, egy 15 mm-est, meg lézerezték. El is tűnt a dolog. Ön a feleség? Igen. Békirály Györgyi vagyok, jó napot kívánok. Lecsücsül, helyet foglal itt velünk, vagy pedig? Mert nyugodtan ide ülhet. Igen, és akkor jó. Kezécsakon seregésláb. Ha Vera úgy gondolja, hogy van hozzáfűzni valója, akkor értelemszerűen megteszi. Ott tartottunk, hogy sikerült lézeres úton eltüntetni azt a bizonyos agyi áttétet, ugye? Így van. Na, akkor nézzük, hogy mi jött utána. Elfelejtettem mondani az elején, hogy maga a daganat 8 centiszer 6 centis volt a tüdőn. A tüdőn. Januárban derült ki, hogy teljes mértékben 4 centiszer 2 centiméteresre ment össze, azaz 40 mm-szer 20 mm-esre a tüdődaganat. Tehát csökkent. A terápiák után így van. Az első Covid oltást megkaptam március 8-án. Megkaptam április 6-án a második Covid oltást. Május 10-én kiderült 3 darab áttét a koponyába. Növekedett a daganat, tüdődaganat. A 3 áttétet irányzott lézeres kezeléssel kezdték el kezelni. 2 darab teljes mértékben megszűnt, a harmadik viszont 12 mm-rel zsugorodott. A nagy, a 39 mm-es. Ön egyébként egy optimista embernek tűnik, egy ilyen bizakodó optimista embernek tűnik. Nagyon-nagyon fontos. Nem lehet csak úgy, hogyha az ember úgy áll hozzá, hogy meg akarok gyógyulni, és ezért is próbált ő is mindenféle alternatívát emellett. Nagyon jól viselte a kemót ahhoz képest, hogy hánynak, rosszul vannak. Igen. Igazából ő neki 1-2 nap volt, amikor gyengébb volt, meg fájdogált a hasa. Amiből 40 ml-t iszik ez a bizonyos karsai féle ital, ez egy étrendkiegészítő. Nyilván Verának is van valamilyen tapasztalata erről. Igen. Azt már ugye elmondta, ha én jól értem, hogy a kemoterápiás kezelést mindenképpen megkönnyíti. Biztos vagyok benne, mert az immunrendszere nem került padlóra, mint általában a kemó után. Így van. Nagyon sokat segített. Egészen addig javult az állapota, amíg nem kapta a Covid oltásokat. Hogy ez most attól volt, vagy nem tudjuk. A kezelések után a januári adatok alapján elmentem dolgozni. Ez megtörtént március 8-án, április 6-án, és iszonyúan romlott az állapoton. Most is dolgozik egyébként? Most is. Visszamentem megint dolgozni. Van még egy jó bő 2 évem a nyugdíjig, ha megélem. Én bízom benne, hogy meg fogom. Hát ahogy elnézem, meg ahogy hozzááll ehhez az egész, ez persze, hogy megéli. Hát az az igazság, hogy... Már csak az unokák miatt is. Megígértem, hogy az idősebbik unokámat megpróbálom kinősíteni. 11 éves az unoka. Ó, nagyon jó. Hát akkor én kívánom, hogy így legyen. Köszönöm szépen. Én mindent megteszek annak érdekében, hogy ez megtörténjen. Látom, el tetszett hozni a levelemet, amit e-mailbe küldtünk a dr. Karsai úrnak. Ezt akkor küldted, amikor elkezdtél dolgozni, és itt van az unokának a képe, akinek még az esküvőjét szeretnéd megélni. Amivel érveltem, hogy 11 éves unoka esküvőjén szeretnék ott táncolni, mulatni. Szeretném megköszönni a Karsai úrnak ezt, amit konkrét nem nekem szánt, hanem úgy összességében a társadalomnak. Pacsirta István megosztotta velem a jó hírt, amit forgatásunk után a kontrollvizsgálaton kapott. Pacsirta úr, olyan jók az eredményei, hogy nem kell több kemoterápiára jönnie, mondta a kezelőorvosa. Reméljük, a következő kontrollvizsgálat is hasonló eredménnyel zárul. Mi tudunk ősejtet kinyerni úgy, hogy nem engedjük a magot, hogy kicsírázzon a legkisebb mértékig, egy 10 mm-ig se, hanem megfogjuk egy lépéssel, ami egy abszolút titok, és soha nem fognak rájönni, hogy
nem engedjük, hogy elhasználja az őssejtet a csíra. Miért jó az, hogy ebben van növényi őssejt? Azért, mert nagyon hasonlít a köldögzsinór őssejtjéhöz, arra emlékeztete a szervezetet, hogy te fiatal korodban termeltél zselatint, tudtad helyrehozni ezt a szervedet, azt, mint a buddhista, aki 20 éve meditál, és önmagát szinte gyógyítja. Itt meg az őssejt egy gyógyító hatás. Teljesen különbözik egy citrom Spanyolba, teljesen különbözik Görögországba, különbözik Észak-Amerikába. A germániumot mi viszont itt megcsináltuk ebbe az üzembe, hogy 3 olyan gyógynövényel osztuk össze, ami megint egy kicsit titok, hogy mi 98-99%-ra átvisszük szerves germániumra. Nekünk nagyon fontos az, hogy ezek az anyagok benne legyenek, nem olcsó játék, de azt mondtuk, az egészség az még drágább. Tehát ha valami van, hiába van pénzünk, hiába vagyunk milliárdosok, ha nem tudjuk megélni. Én is hiába... Ha közben haldokolsz. Ha közben haldoklok, mint ahogy én. Hát hiába lett volna bármink, földünk, mindenünk, meg találmányom, ha nem élek most. Egészen biztos vagyok abban, hogy Kata kipróbálta a férje étrendkiegészítőjét. Mi volt a bajod? Mire szedted? Igen, egy 5-6 évvel ezelőtt kezdett fájni nagyon a térdem, alig bírtam lépcsőn közlekedni, utcán sántikáltam, szégyelte a családom, hogy sántikálok, és azt mondták, hogy sürgősen menjek orvoshoz, csináljak valamit, és el is mentem, és Szegeden, és kaptam a drága injekciókat a térdembe, és műtétet javasoltak. Artrózis? Kopás? Igen, mi volt? Kopás, igen, és időnként egy kis ízületi gyulladás, és műtétet javasoltak, azt nem vállaltam be, és elkezdtem használni a Jóska gyógynövény krémjét, aminek az alapanyagát Afrikából, Spanyolországból, különböző országokból hozatja be. Na várjál, akkor te csak a krémet használtad, és az italt nem ittad? De az italt is elkezdtem inni, de a krémet azóta is használom, és megyek a lépcsőn, elfelejtettem, hogy valaha is fájt a térdem. Nem fáj? Egyáltalán nem fáj, egyáltalán nem is kellett megműteni? Nem kellett megműteni, nem kellett injekciót, hogy újból kapjak, egyszerűen semmi más nem csinálok, csak minden nap bekrémezem a térdem, és futok, egész nap talpon vagyok, intézem a dolgaimat, és nagyon örülök neki. Ez egy csodálatos krém, ezt merem ajánlani, akinek ízületi gyulladása van, a derekafáj, térdefáj, gyulladáscsökkentő, fájdalomcsillapító, és nagyon hatásos. Őszintén megmondom, hogy néha még az arcomra is egy kis pakolásnak is használom, és úgy érzem, hogy még arra is jó. Amennyire én tudom, írt egy levelet, sőt, 2, sőt, többet írt Karsai doktornak, igen. És ezekben szerepel olyasmi, hogy most már tud olvasni, meg hogy látja a betűket, tehát ezek szerint önnek nagy baj volt a szemével. 21 év után azt mondhatom, hogy nagyon erős inzulinos cukorbeteg voltam, és a főorvosasszony szerint, aki személyzeten kezelt engem, 4 műtéten estem át, retina lebálás és retina szakadás, ez annyit jelent. És látott egyáltalán? Nem nagyon, foltokat. A jobb szemem szakadásnál olyan, mint egy nagyon kemény fekete folyót. Nem tudom másként mondani szinte semmit. És én utána néztem körül, és a televízióban láttam az önök előadását, és én azt mondtam, hogy kipróbálom a növényi őssejteket, akkor kerültem a Karsai doktor úrhoz, és megkértem, hogy szeretném próbálni. Mióta issza Erzsébet? 1,5 évig volt ezelőtt, most az 5 hónapos kihagyás, amit meséltem, és nekem nagyon szépen lassan kezdett visszaépülni. A televíziót már kezdtem látni, a szürke homály az lement, a fekete folyószerű a szakadás helyén az halványult. És egyébként ez az 5 hónapos kihagyás, ugye mi beszéltünk telefonban, igen. Ez lelki problémák miatt volt. Nagyon nyomós okom volt rá. Nem szabad abba hagyni. Most megint elkezdte inni? Igen, megint elkezdtem. Mutattam, kaptam egy ilyen csodálatos, igen, szép kis kulacsot. Pótlás is van, el is kezdtem újra, mert én azt gondoltam, hogy a szemevilága az embernek az egyik legfontosabb. Mit látott Erzsébet? Tehát mi volt az ön látótere? Hogy színeket látott? Nem nagyon, betűket? Nem nagyon láttam.
Nem. Ha valamit láttam, akkor az elején még egy rettenetes dolog volt, hogy 2-s látás, 3-as látás, amiben olyan, hogy így sokszorozva. És magyarul, hogy én most itt vagyok, és akkor 3. Igen. Na most ez egy örökös szédülést okozott, melyre estem, keltem, zuhantam, összetörtem magam. Nagyon-nagyon nehéz volt. Ezek mind szép lassan megszűntek, és most már egyedül lejövök vásárolni. Naponta, mint említettem, lejövök külön. Én a Duna felüli oldalon lakom, naponta délelőtt eljövök, délután eljövök, hogy az erőmet egyre jobban vissza tudjam kapni. A foltok is kezdtek olyan, úgy ahhoz tudnám hasonlítani, mint amikor egy nagyon erős ködbe ér az ember. Csak egy olyan, nem látom, ugye. A televíziót is úgy láttam, hogy inkább csak a mozgást meg ezt. Aztán ez gyönyörűen feltisztult, már a nagybetűket láttam, aztán már a kisebb betűket. Most tud olvasni? Ezt a nagyságot, a legnagyobb nagyságot el tudom olvasni. Színeket, mindent látok, igen, az nem múlt el, hál' Istennek az 5 hónap alatt. Én azt tudom mondani, hogy ez egy kincs a kezünkbe Magyarországon, hogy így mondjam, és nem külföldre vitték ki, és egy nagyon-nagyon nagy dolog, hogy ezt mind mi kaphatjuk meg.